Sziasztok, kedves építkezők, felújító kollégák! Egy nagyon kedves barátom, kollégám keresett meg azzal, hogy próbáljuk már segíteni neki, vagy gondolkodjunk együtt, adjak neki tanácsot, gondolkodjunk együtt abban, hogy ugye vászkerámiáról van szó, síkra csiszolt vászkerámia, 30-as, és még mindig a sarokelem, tehát figyeljetek ti is, lehet, hogy nektek is érdekes. A régebbi csatornámon volt róla videó, de itt még egyszer szeretném akkor röviden most elmondani, és aztán majd később beszélünk erről, hogyha valakit érdekel, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Tehát, hogy nem lenne jobb mégis, ha a vágott részt, az kívülre tennénk, tehát falvégeknél ugye sarkok, illetve káváknál, és akkor itt folyamatos lenne a nude-féderes kapcsolat. Itt ezzel az a gond, hogy hát ugye gyári elemnél, ha gyári sarokelemet veszünk, az 17,5, ha helyszínen vágjuk, akkor ezt 16-ra, maximum 16,5-re kell vágni, hiszen 1 cm habalcsájnak, minimum függőleges habalcsájnak kell lenni a két tégla között, és akkor így fog kijönni pontosan a feleskötés. Amiatt kell befelé raknunk és habalcságyat közé tennünk, mert a téglának a vászszerkezete sokkal erősebb, mint maga a cella szerkezet. Emiatt a sarkoknál így sokkal sarokmerevebb lesz, nem lesz annyira törékeny a sarokrész, és ugyanez a helyzet a káváknál is, hiszen hogyha a káváknál kifelé tennénk, tehát a káva irányába, az ablak irányába vágott részt, akkor ezt be kellene kenni habarccsal, itt már lenne egy óriási hőhíd. A másik az, hogy ebbe a gyenge szerkezetbe nem fog a tokrogzítő csavar, tehát mindenképp befelé rakjuk és tegyünk egy 1 cm-es habalcságyat. Én Orosz Zsolt magasépítő műemlék fenntartó és épületgépész technikus voltam. Kövessétek be a csatornát, lájkoljátok a videót, osszátok meg!